bezzeg nem ír, kurva anyját. Drágájának nem ír vissza. Bár én se írok neki már vissza, mióta. Nagyon, nagyon sokszor írt nekem, ha van, meg se nyitottam szerintem. Írta, hogy szia édesem, szia cica, szia baba, szia kicsim. Jézus, én már hülyét kaptam volna helyetbe. Röcsére ráírt olyanokkal, hogy izé, hogy szia kicsim, ilyenek. Ja, azt azóta azzal szórakozok vele, hogy búzi a gyerek. Amúgy nyugi. A gyerek most csak azért ír kell egyébként vissza, mert most keltettük föl egyébként, de úgyis meg fogja múlni. Én nagyon merges lennék rátok, hogyha engem valaha felkeltenétek. Tök nem jönnétek meg a holnap. Egy macskája megtett, amikor belerúgtat el út a trukkába. Igen, és nagyon merges is voltam egyébként arra a hülye macskára. Azt a hülye dögöt nem akarom többet látni. Ott a fülhallgató a fülembe, ott cseng a zeném, erre egy nagy koppanást hallok, annyit látok, hogy Fanni ott nyúl kellett valamit lent, kiveszem a fülhallgatót, és mondja, hogy beledögt a telefonját a macskába. Igen, meg este Ali fejbe vágott kétszer, nem tudom, megfordult, és így fejbe vágott engem. Nem tudom, miért. Erre keltem. Amikor még a barátnőm volt, akkor nem velem aludt, bazd meg háromszor kilapított volna szerintem. Gabbe! Engem nagyon sokszor fejbe vágott. Te meg megharaptál. Mindegy. És nem is egyszer, hogy azt mondjam, hogy oké, okay, egyszer volt, nem húzom fel magam, neked reglap jószor. Hát ez ilyen. Barátnőmre annyira ideges voltam, úgy megharaptam, hogy vére lefutásos lett a kezem, mondtam, hogy máskor ne idegeljen fel. Most hát pont. Azt megvetetted velem azt a kurva lufit, azt is ott hagytad a légre. Te kurva élet úgy ott hagytam. Mert nem akartam azzal buszozni. Amúgy azt sem tudom, hogy ez már hol van amúgy. Szerintem az már rég kiukadt egyébként. De nem tudom, hol van. Szemétledobóba. Nem, varázspálcaként még megtartottam, arra emlékszek. Nincs kérdésem. Ja, Istenem. Hú. Most ez a halad... Én nekiállok. Az ülébe fekszek órán, mert annyira szenvedek, és közben telefonozok a tanár láttára, a szemem láttára, de igazából nem érdekli, mert tudja, hogy figyelek. És hát felidegeltem, és belevágta a fejemet a padba. Óra kellős közepén. Én meg úgy megharaptam, hogy lett egy koronai véreláfutás, és elkezdtünk rendesen verekedni. És mire hazaértem, ilyen lila foltokkal jöttem, tehát úgy nézek ki, mint akit vernek, mert egyébként Lili tényleg ver engem, és én is őt. Szóval... Jó, de ezt játékból csináljátok, gondolom. Már, amikor. Hát, amikor ideges vagyok rá, akkor nem játékból cseszek rá egy kurva nagyot. Ja, amúgy Ricsi mondta, hogy a céghez... Ja, amúgy Ricsi mondta, hogy céghez fel akar téged venni házőrző kutyának. Hát talán az első, akit megölnék, Ricsi, ugye tudod? Nem ezt mondtam, hanem asszisztensnek Elihez, de mindegy. Te mondod, mondtad, hogy hogy én mondtam, hogy vegyük, ő lesz az új asszisztensem, te meg ott mondtad, hogy házőrző kutyának felvesszük. Honnan a faszomból tettél te ilyet? Te magad mondtad, te paszkalap! Add ide a Spike-ot, azonnal add ide! Add ide, add ide! Add ide, add ide! Azok most gyújtottam rá, és akkor mondja, hogy add ide. Add ide a Spike-ot, add ide, add ide! Enyém az a Spike, add ide, add ide, add ide! És akkor tudod cigit a számba, és akkor kell elkezdni mondani, hogy add ide, én meg itt nézem, hogy mi a fasz? Add ide azt a Spike-ot!
Ő is olyan, mint a Szandi, így oda megy a házad elé, tudod. Nem adja. Várjál, mert vissza kéne közben írnom. De ne legyen, de az vagyok. Van jelen. Gyere, Fanni, adok cigit. Nem kell, van nekem is. Pia is van. Az nem nincs. Haverom múltkor vett nekem egy dobozzal, azzal az indokkal, hogy mert kedvel. Na, akkor magózik a kisleg. Egyébként nem igazán szoktam. Tehát, hogy három hete van meg, és körülbelül 5 szám fogyott el. És azokat sem. Baszod meg, mert most simán el tudnál szívni egyet. És egyébként azokat sem igazán én szívtam, mivel hogy mindig kértek tőlem. Én vagyok az első. Erre most az jutott eszembe, amikor live voltunk is. Egy almafa, kettő, két kapica. Három kis kicsa, kurva anyadat, hogy nem írt vissza. És ez egy rímelt is. Én vagyok az el... Nem, kurva anyát megelőzött. Anyádat. Kukkadnál ketté. Your dad 69. Az a neve a csávónak, hogy Your dad 69. Ennyi. Nice. Elköltöm a pénzem. Az igazi, hogy kimond a kutya, azt csak a kapura néztem rá. Jó, azt már hallok, hogy nálasz. Elköltöm a pénzem. Milyen? Ilyen lelkes. Anyone feeling generous? Jézus. Én nagyon élvezem egyébként a Valorantot. Fanni, mit csinálják? Ha már Tomi és Fanni csinálják, mi is csináljuk legalább, de mit? Én nem csinálok semmit Tommal. Szegény csak. Most nem fejbe lőttem. Én tudom, mire gondolod, de most már átjöhetne, geci. Na nekem semmi közöm, Tomi. Jaj, nálam van a Spike, úristen! Elfelejtettem! Bocsánat. Ha megöltek, mint a kurva élet. Akkor Elihez rá tartozik. Kusz! Akkor Eli most mennyi vele dugni. Fú, de leütlek, bazd meg. Gabbá, be... Ja, úgy csak szólok, Eli akart neked küldeni egy mémet, hogyha elérhető vagy, és nem megint fel a telefon, hogy... Nem figyeltem. Eli akart neked küldeni egy mémet, hogyha nem vennéd fel a telefont, és mégis elérhető lennél. Ugye ezt akartam pont most írni, bazd meg. Harry Potterből a Voldemort képével elküldte volna, hogy a koszos mugli anyádat. De bazd meg, Ricsi, ezt akartam most beküldeni. Küldjed. Egyébként nem szokásom visszaírni az embereknek, úgyhogy... Tudjuk. Ismerlek én már egy ideje. Megöltem. Ja, jó van, Nacsi, tújjál el. Na, itt van, mondd nekünk. Bazd meg, de ott van valaki. Na, átküldtem azt. Elég, bazd meg. Ez a Tomitól honnan jöttem úgy. Én vagyok az első. Enyém a Spike, enyém a Spike. Oké. Most kiélem a gyerekkoromat, csituljál. Én vagyok az első. El tudom képzelni egy horror filmbe a Fanninak a nevetését, ez a Menjünk.
azt nem látok semmit, itt jó van. Ez idegeltek, Mánó. Amúgy most a Tominskire van rámozdulva, a Fannyra vagy a Ricsire? Kicsoda? Várjatok, én nem olvastam. Várjatok. Hát oké. Jó van, oké. Jó. Hát oké, Ricsi elvetted tőlem a barátomat. Megszakadt a barátságunk, sajnálom. Ezt nem folytathatjuk, ezt a barátságot, bocs. Elvettem tőled, Mr. Hello Kitty sorsogatja. Elvetted tőlem életem szerelmét, csak mondom. Elég erős a gyanú, hogy innen fognak. De most letisztázódott azt, amit én mindig is sejtettem, hogy a Ricsi buzi. Meg fogok halni. Nem áll. Mentségemre legyen, hogy a Tomi is. Meg fogok halni. Meghaltam. Jaj. Ez most mi volt ez a hang? Azt, hogy meghaltam. Azt hittem, ez a játékból jött ez a hang. Én vagyok az első, én vagyok az első, én vagyok az első, bi-bi-bi. Egyébként 10-ből én vagyok a harmadik. 2-vel nem lehet? Nem. Azt mondani, mondani, hogy te Ricsi, vége szakadt tényleg a barátságban, és letiltanak a kutba élet. Csak szólok. Úgy vigyázz, amit mond. Le lesz te tiltva, hogyha azt meri mondani. Én nem befolyásolom. Figyelj, Fanni még nem hallotta azt a részt, hogy szopatjuk, szóval így lesz, hát tök mindegy. És gondolj bele, milyen lett volna, hogyha a Miklósos ügyben benne lett volna a Fanni? Hallott, Fanni? Volt ez a Miklósos ügy? Elkezd írni a Miklós, azt mondja a Szandi, hogy hoztunk neked, mi a kacsokit, félek. Ez kinek mondta? Nekünk! Ezt mondta a Miklós. Meg megkergették az én lakótam körül, 260 centis kis csaja, 20 éves 180 centis kalú. Azt a büdös kurva élet. Pedig ezt Fanniból is kinézem, hogy így téged megkerget egyébként. Mondjuk azt szerintem meg is történt, úgy, hogy több mindegy. Hát már megtörtént egy pár szor, nem Fannikám általánosban. Nem értem, miről beszélsz. Ez micsoda? Jó vagy. Fanni, inkább ne nézd meg a csopit. Csúnyát írtak? Valami csúnyát írt? Mit írt? Ugye nem azt mondta, hogy Ricsi? Ugye nem Ricsi I find you. Hát ott basszátok szájba, nem is itt vannak, ti gecid. De ha most megölnek úgy, hogy én vagyok az első. Megöltek. Hát ez ilyen szar fegyver, ezt nem tudtam. Nekem senki nem szólt. Vágtam, mert nem adom kicsit kezébe, a végén azt is elsíti, mint a... Jó. Erős kijelentés volt, Ricsi. Ricsi, ez egy erős kijelentés volt. És én leszek el kívül a picsába. Lőled már a kancsal, geci. Lőd már, te hülye! Istenem, de buta vagy. De ha elestett a Spike, akkor menj már érte. Nyertünk. El meg küldeni engem a kicsába, én pofán vállok. Jó, még mindig én vagyok az első, akkor nincs bele. Ezt megkaptad, Ricsikém.
Nem baj. Az igazság fáj, de megerősít. Ja, akkor megyek Tamarához. Az is van. Most úgy teszek egyébként, hogyha tudnám, hogy kiről vagy miről van szó. Mit szóltok? De legalább most nem azt csinálod, mint múltkor, hogy segítsetek, le vagyok maradva. Ki ez? Kicsoda. Én nem vagyok egyébként nagyon maradva. De ez nem Insta Live most. Saját, légy szíves. De én még mindig azt bírom a Fanniba egyébként, amikor összevesztünk a Gergővel. Leírom, hogy Fanni is tudja tanúsítani. Jó, igen, ki ez a Fanni? Itt pofázik nekem, hogy Plant a Spike-hoz, geci, csituljál le, halottak nem beszélnek. Igen, csak kussoljál le. Nem hiszed el. Halottak nem beszélnek. Nem hiszed el. Én még nem halltam meg, legalábbis nem tudom, de felrobbant mellettem egy fűnyíró, szóval a történetemben kinyírtalak, úgyhogy kuss. De még nem halltam meg, köcsög. Please don't take a spike. Szeretnéd a spike-ot? Nem kapod meg. Nem tudom majd képzelni, amikor Fanni így anyuka lesz, és akkor a kisgyereke majd így a cumiához akar, meg ott mutat. Nem kapod meg. Szeretnéd? Nem kapod meg ezt a életesen. Elődöldözi az anyát picsájáért. Na, nem. Ez kell neked? Ez kell? Kell neked? Nem adom oda. Kell? Gyere, érte. Gyere, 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 gyere. Gyere, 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 gyere. Kell? Nem adom. Ricsi, Ricsi, légy szíves, embereld meg magadat. Tehát, hogy azért, na. Igen, Iker testvérek vagyunk egyébként. Írd már meg nekik, hogy egyébként Iker tesók vagyunk. Mindjárt Szandi megteszi helyet. Köszönöm. Olyan vagyunk, mint két tojás. Szerintem. Megyek-e? Megint neki egyébként ikrek vagyunk. Mint két tojás úgy nézünk ki. De komolyan, mint két tojás olyan vagyunk. Megkülönböztethetetlen. Nem tudom kimondani. Valaki írt nekem 5 új üzenet. Hát hagyjál békén. Elolvasni energiám. Egyébként igen, nekem is már sokszor mondták, hogy flagg vagyok, de sose veszem magamra, mert tudom. Szondi, de túlírta. Múltkor, amikor a haveromnak a barátnője kettővel alattam jár az általános részletbe, és elvileg elmentem mellette, és azt megkérdezte a haveromtól, hogy én egyébként haragszom rá, mert olyan csúnyán néztem rá, és mondtam neki, nem, mert ez az alapnézésem. Egyébként azt rövögöm, Fannitól mindenki meg ilyen. Igen, és nem értem, hogy miért. Pedig olyan kis jámból szerény lélek vagyok. Most esküszöm, tényleg olyan hangod volt, mint egy Manónak. Kurva anyád, az van Manó, mindjárt kapsz egy akkora pofont. Halljátok, baszhatok, hogy miért nincs senki anti? Én nem értem, hogy miért mondják ezt, én tök aranyos vagyok. Ricsi, miért mondta ezt, hogy legnagyobb a kurva anyám? Kezdek idegbe jönni. Ez meg tényleg nem ír vissza. Jó van, tudom, mit akkor letiltom. Szomorú vagyok, mert megbántott, és most ne így marad. Köszönjük.
Azon nevetek, hogy hívásba a Fannitól kap, hírásba meg a Szentitól. Elfogadom, hogy flagma vagyok, mert tudom, hogy az vagyok. Én tisztában vagyok azzal a ténnyel, hogy néha tényleg nagyon flagma vagyok. Nem azt mondtam, hogy flagmák vagytok, csak annyit írtam, hogy nem tudom, Fanni és Szandi, két test, egy lélek. Na, mindjárt kapcsolat, hogy akarok két test, egy lélek, pofon, bazd meg. Ú, de kattosok vagytok. Hallod? Egyébként már hajnal van, és én még mindig nem alszom. Hallod? El lesztek verve. Egyszer szerintem találkozunk. Én egyébként díjazom az ötletet. Én díjazom az ötletet, hogyha engem kérdeztek. Egyszer szerintem találkoznátok a Szandival. Szerintem menekülnie kéne az egész emberiségnek. Nem hinném. Hagyjad már, én nekem kell menekülni, ő van hozzám legközelebb. Bocs, mind a kettő is arokba szorít. Már csak Kóka felé tudnék menekülni. Hello, my name is Epiapio. Munchy-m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 unchy
És tényleg, most esik le, hogy Csóri Ricsi mondta, hogy hogy ott körül... Beszorítottátok, szerencsétlen. Ja, Fanni megindul is a szegfelől, izé, Szandi meg otthonból, hát én meghaltam, én már csak izére tudnék menekülni kókára. Majd a temetésed rámegyünk. Mi lesz temetésem? Hát valami ilyen kis lyukba bedobunk, ha gondolod. Ezt akartam pont mondani. De akkor gyújtsatok már föl, Léci. De leég az erdő akkor. Ne szarom. Sajnálom, de amit kérsz, ezt nem fogom úgy sem teljesíteni. Akkor nem kapsz neki. Na, fuss ajánlom. Huszonegy ember töltem meg. Tök jó. Pedig most kaptam az alkalmazásba kuponokat, gondoltam meghívlak, de hát így. Aha, hazug vagy, tudom én, hazug vagy. Hello, my name is Epipio, lunch, lunch, lana, mondi, sexy, sexy, jó. Tája, bakken, tjára, na, na, menj innen, ez az én terepem, shit. Elina lettél balfaszozva. Mi? Írogatom, hogy gyere menekülj, mert megvernek minket elkezdni. Miért csak ilyen fogyatékos, hogy balfasz csajokkal vagyok körülnél? Anyját azt! Ezt hol írtam? Szóval szerintem nem fogja ilyen higgadtan kezelni a dolgokat. 2-5 ezer van nálam. Én szerintem tök higgadtan kezelem a dolgokat, hogyha engem kérdeztek. Azért mondom, Szandi nem fogja ilyen. Még? Ricsi, hussoljál be! Ezt ezt kimondtam, és egyből írt az asszony. Szépen kifejező. Csodálkoztok mindketten, hogy azt mondja az izé, a Tomi, hogy mondjam, mint testvérek lennétek, bazd meg. Én nem csodálkozom, én tisztában vagyok azzal a ténnyel, hogy néha olyan geci vagyok, mint a kurva élet. Én tisztában vagyok ezzel egyébként. Akkor még jó egyszer, hogy nem láttad azt a videót, amit egyszer a izé, Ricsivel vettünk fel. És akkor mondom így vicces. Ó, bazd meg. Na most beárul le, te köcsög. Ezt nem úszod meg.
És akkor mondom így a Ricsinek, hogy a Szandi ugyanaz, mint a Fanni, hogy állandóan szivatsz, szinte sírva van, hogy megbánt, de amikor bajban vagy, fogja a picsádat, mint az állat, és erre mondja, megszólal a Ricsi, hogy a szart, Szandi normálisabb, mint a Fanni. És hogy a Szandi az ugyanaz, mint a Fanni egyébként, én arra jöttem rá. Tehát, hogy folyamatosan szokat... De! Szandi az normálisabb, mint a Fanni. Ricsi, megy a tiltás. Oké. Okay. Akkor nincsen meg kis kup. Kurva anyára. Maradjátok csöndbe, jó? Remélem, mindenki értékeli az éneklésen. Igen. Akkor jó, én is így gondoltam. Miben fogadunk, hogy most, hogy eljöttem célra, senki nem lesz cél. De Cuki megvette nekem. Mondtam. Most, hogy idejöttem, senki nincs itt. So satisfying. Arról nem szóltak, hogy ilyen szar ez a mentes Soproni. Ne. Még ezt se tud. Jaj, valaki. Írjál már viszont, ha elérhető. Mondjuk azt tudom, Fanni, hogy te imádsz vitázni, tehát bárhol vita van, te rögtön csatlakozol, mert imádsz vitázni. A Szandi Detto, mondjuk én is ilyen vagyok. Kurva anyjátokat. Most én ez a buzipassz. Tudom, látom. Kifolyik a szemem a helyéről is. Jól lenne eltüntetni, hát még a végén kapok tőle. Mert? Egyszer bújik bele a telefonomba. Szóval nem, csak olyan képek vannak benne, aminek nem kéne. Szóval Ricsi készített rá, hogy bele legyek. Én téged szeretlek. Mi tettem? Itt van, leírta. Ó, oh, bazd meg, hogy miért nem tudom megnyitni a kurva Istenból. Már meg! Hol a kép? Hol a kép? Töltsed már be, hol a kép? Itt van. Új, geci. Na most kapsz, Tomikám! Azt hiszem. Ne.